az a 7. sorsfordító év. Amikor az ember eldönti, hogy milyen irányba vigye tovább az életét, amikor eldönti-e, hogy jó-e neki az, amiben éppen van, vagy éppen hogyan tud változtatni rajta. Az a 7. sorsfordító év, amikor... Nos, igazából amikor eldől az, hogy komolyan akarjuk-e csinálni, komolyan akarunk ezzel foglalkozni, vagy csak ellépecolgatunk vele úgy, ahogy eddig. Nos, én meghoztam ezt a döntést, és ez a videósorozat erről az utazásról szól. A 7. sorsfordító év. Szia, kedves barátom, üdvözöllek a Panel stúdióban, a Panel Kalandor és az Uko stúdió közös műsorában, amiben megpróbáljuk ezt az idei 2025-es évet úgy megörökíteni, mint ahogy eddig még soha. Ez egy iszonyatosan izgalmas év lesz, nagyon sok szempontból a számomra, iszonyatosan várom már azt, hogy ezek a dolgok, amikről majd az év folyamán beszélni fogunk, ezek kikerülhessenek és elindulhassanak ezek a beszélgetések. Mert jelenleg nagyon-nagyon nehéz úgy beszélni ezekről a kiadványokról, meg a tervekről, ahogy mi szeretnénk. Éppen ezért megpróbálom a mai videót egy kicsit rövidebbre fogni, hiszen az elmúlt 2 videóban igazából a jövőről volt szó, vagy legalábbis az előző videóban egészen biztosan a jövőről volt szó, és beszéltünk azokról a dolgokról, amiket mi szeretnénk kiadni. Amiről viszont még nem volt szó, az az, hogy miért érzem azt, hogy a 7. év lesz pont az, amikor én megkomolyodom, mint kiadóvezető, és elkezdem komolyan venni a dolgokat. Mert legyünk őszinték, az első 6 évben igazából könnyedén voltam, lazán voltam, el voltam vele, úgy voltam vele, hogyha visszatermeli a gyártási költséget, tök jó, ha meg nem, hát Istenem, ez a hobbi, ennyibe kerül ez a hobbi, és letudjuk ennyivel az egészet, és nem az volt, hogy feladtam, mint annak idején nagyon sok kiadó, aki 2006-8 környékén képregénykiadásba fogott. Nyilván tök másképp gondolkodik egy kiadó, és tök másképp gondolkodik egy magánszemély, aki kiadással szeretne foglalkozni. Teljesen mások az értékrendszereink, teljesen mások azok a követelmények, amiket én elvárok egy kiadványtól, és teljesen más az, amit egy nagyobb kiadó elvár egy kiadványtól. Nyilván én pont a kevesebb kiadvány miatt sokkal nehezebb helyzetben vagyok abból a szempontból, hogy nálam a bukás lehetősége nem igazán fér be. Tehát, hogyha egy cím nem teljesít úgy, ahogy, akkor nincs egy másik cím feltétlenül mellette, ami viszont ellensúlyozni tudja a dolgot, és segít eltartani a másik címet. És emiatt viszont az egész ilyen nyögvenyelősen is lassabban halad, hiszen nekem is van egy főállásom, amiből bevételt szerzek, amiből tudom finanszírozni azt a gyönyörű hobbit. Viszont közben meg ott van mégiscsak közel 7 évnyi tapasztalat ezen az úton, amit megszereztem, és amire iszonyatosan büszke vagyok, és ami legrosszabb esetben is minden kiadványból tanultam valamit. Minden kiadvány volt, ami számomra örömet tudott okozni, minden kiadvány tudott olyan dolgokat hozzám tenni, magánemberként, amire én iszonyatosan büszke vagyok. Most itt vagyok a 7. évnél, 7. évben, és amikor betöltöttük a 6-at, akkor én úgy voltam vele, hogy én szeretem kicsit komolyabban csinálni. Szeretném egy kicsit jobban csinálni. Talán nem is biztos, hogy a komoly volt az a kifejezés, hanem inkább a jobban csinálni. Mert amikor elkezdtem, akkor ugye az volt, hogy adjunk ki olyan képregényt, amit szeretek. És ez tök jó volt, ez nagyon jól működött a visszajövőbe ideje alatt. Aztán jött a Buffy, aminél megtanultam azt a nagyon fontos leckét, hogy nem elég az, hogy valami ismert, nem elég, hogy az az egyik leggyönyörűbb kiadvány az aktuális időszakban a piacon, az meg aztán végképp nem elég, hogy az egyik legszebb vizuális képregény volt, amit kiadtam, és az egyik legjobb történet is szerintem, ami megjelent az elmúlt években Magyarországon. Ezek a dolgok nem számítanak. Rendben, oké, ezekhez viszonyulni kell, tudni kell őket feldolgozni. Viszont az egyetemre mentemből meg azt tanultam meg, hogy egy kiadvány nem biztos, hogy elegendő. Amikor 2023-ban volt a nagy kiégésem, akkor utána nekem nagyon sok mindent át kellett gondolni. Azt is átgondoltam, hogy én mennyire szeretném folytatni a kiadói tevékenységet, mennyire szeretnék ilyen vállalkozó maradni, vagy mennyire szeretnék valami más irányba elmozdulni, és tavaly jöttem rá arra, hogy én nagyon szeretem a kiadót. Én nagyon szeretek képregényekkel foglalkozni, nagyon szeretem ezeket a történeteket, nagyon szeretek időt tölteni ezekkel a karakterekkel. De azt azért lássuk be, hogy amikor te fordítod, te írod be, még hogyha a háttérbeli grafikai munkát nem is feltétlenül te végzed, mert arra már nincs kapacitásod, meg időd, de te fordítod, te írod be, te szerkeszted az egész kiadványt, te tárgyalsz, te marketingeled, és minden létező dolgot egyedül csinálsz, az iszonyatosan fáj.
fárasztó dolog, és ezt egyedül nem is bírja az ember, nem is szabad szerintem egyedül csinálni. Már hogyha az ember tényleg komolyan szeretné ezt csinálni, hanem kell egy csapat, ahogy ezt mondani szokás, és nagyon bízom abban, hogy Kittivel egy kicsit jobban fogjuk tudni csinálni, viszont onnantól kezdve, hogy Kitty bekerült a képbe, és onnantól kezdve, hogy együtt csináljuk, onnantól kezdve én is azt éreztem, hogy nőtt a felelősségem, hiszen most már nem csak az én saját kívánságaimat kell teljesítenem, hanem most már tulajdonképpen végre kaptam egy józan hangot, aki befolyásolni tudja a döntéseimet. Régen volt egy ilyen 10-12, talán 20, maximum 20 kérdésből álló kérdés, amin általában végigmentem minden egyes kiadvány előtt, amit valamilyen szinten megpróbáltam végig gondolni, hogy vajon mennyire tudom én ezt a címet bevezetni a magyar piacon, viszont ezeknél nem tudtam szerintem elég objektív lenni. Amit megtanultam az elmúlt 6 évből, az mindenféleképpen az, hogy sokkal objektívebben és sokkal távolabbról kell szemlélni a magyar piacnak az alakulását, milyen címek jelennek meg, mik azok, amik lázban tartják a közönséget. Tartják egyáltalán lázban a közönséget, mert míg a booktubereknél, vagy a bookstagramoknál, vagy bármilyen egyéb regénynél azt látod, hogy az emberek beszélnek ezekről a kiadványokról, és együtt, közösen átérik ezeket a dolgokat, addig a képregényeknél egyszerűen azt látod, hogy jó, hát ez jó, fogy, az meg népszerű a bizonyos boltban, mondjuk. De hogy az emberek nem beszélnek képregényekről, és én sosem értettem azt, hogy miért nem. És tudom, hogy én egy misszióval, egy küldetéssel kezdtem bele, és azt is tudom, hogy egy ember, tehát egy fecske nem csinál nyarat, ez tök egyértelmű. Viszont amikor ketten lettünk, és akkor így elkezdtünk abban gondolkozni, hogy mi lenne az irány, amiben szeretnénk elvinni az egészet, és elkezdtünk összeállítani egy 2025-ös line-upot, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy én nagyon-nagyon izgatott lettem, ismételten újra, azok a dolgok miatt, amiket mi tervezünk. Részben ugye az IK Giant szerintem az egyik a legfontosabb és legizgalmasabb cím lesz, ami a magyar piacon az elmúlt nagyon sok évben megjelent képregényes területen. Szerintem nagyon-nagyon jó az alkotói stílusa, én iszonyatosan szeretem ezt a kiadványt, nagyon-nagyon büszke leszek rá, amikor végre kézbe vehetem. Bízom benne, hogy a nyomda is mindent ennek megfelelően fog majd létrehozni, és számomra az egyik legfontosabb kiadvány volt. Nagyon örülök, hogy Zimics Comics-szal az együttműködésemet ezzel a címmel kezdjük, mert ez egy fantasztikus élmény volt az egész utazás, de erről majd februárban nagyon sokat fogok mesélni, hogy miért is szeretem és miért is annyira fontos számomra az IK Giants-nek a története. Ami viszont most, amiről a mai adásban szeretném még egy kicsit beszélni, de tényleg csak nagyon röviden, az, hogy jelenleg ugye ketten hozzuk meg ezeket a döntéseket, hogy milyen címeket adjunk ki. Ez egyébként azt is magával hozza, vagy azt is jelenti, hogy itt nem volt elég az a 10-20 kérdés, amivel én általában át szoktam futni a különböző megjelenéseknél, hanem nekünk azt is el kellett dönteni, hogy a Panelkalandor vagy az Ukko Stúdió legyen az, amelyik inkább domináns félként fog tudni megjelenni 2025-ben, és megmondom őszintén, hogy ez egy olyan kérdés, amiről mind a mai napig dilemmázunk. Inkább legyen a családbarát ifjúsági vonulatunk, ami viszonylag új a Panelkalandor életében, előtérbe szorítva, vagy csináljuk azt, amit az Ukko Stúdiónál elkezdtünk, és amiben a Keanu Reeves-es Berserker egy iszonyatosan erőteljes cím volt. Ami egyébként azért is nagyon érdekes, mert szerintem a Berserkernek, aminek ugye márciusban jelenik majd meg a második kötete, az előrendelés pedig szerintem most már el is indul a héten, az tulajdonképpen azt tudja nyújtani, hogy a második kötete talán a legerősebb a háromból, és azért tud ez nagyon-nagyon jó lenni, mert szerintem ebben a kötetben, ebben a történetben benne van minden, amit az ember elvár egy jó sztoritól. És ennek olyan mélységei vannak, tehát konkrétan nem véletlenül azért adtuk a kötelékek nélkül alcímet a második kötetnek, mert hogy ez olyan felületes lenne. Nem, ez egy iszonyatosan mély, komoly sztori, és szerintem ha azt nézzük, hogy ez 12 füzetes mini történet, akkor igen, a harmadik füzetben, vagy a második kötetben fog tudni ez igazából kicsúcsosodni, és ott jönnek ki azok a dolgok, amikre azt mondod, hogy wow, most már értem, hogy miért adtátok ki. Mert Keanu Reeves neve nekem elég lett volna ugye alapesetben, de igazából nem éreztem soha rajta azt, hogy ez egy annyira nagyon-nagyon erőteljesen meggyőző cím tudna lenni. Így viszont a második kötet ismeretében már azt mondtam, hogy oké, én ezt mindenféleképpen szeretném kiadni. És ez tök jó dolog, tökre fellelkesít egyébként az egész Berserkerrel kapcsolatban. Nyilván nem olyan szinten nem fog tudni engem fellelkesíteni mondjuk egy IK Giants, de ettől függetlenül nagyon-nagyon tudom élni mind a kettőnek a mondani valóját, a motivumát, a szenvedéseit a karaktereknek, meg azokat a dolgokat, amiken ők keresztül mennek. És éppen ezért egy iszonyatosan izgalmas kérdés volt az, hogy milyen címek jelenhetnek meg. Összeállítottunk egy ilyen 30-40 kérdésből álló, nettó 30-40 kérdésből álló listát, amikre mind a kettőnknek válaszolnia kell az adott kiadványokkal kapcsolatban, hogy mi ebben látunk-e egyáltalán fantáziát, nekünk ez megérnie, hogy időt és energiát és pénzt öljünk beléjük, és az egyik legfontosabb kérdés, amit felteszünk ezeknél a
a listáknál az az, hogy nekünk akkor is megérnie kiadni az adott címet, hogyha az ne adj Isten nem lenne nyereséges. Erre mindig marha nehéz válaszolni, viszont erre azért nagyon fontos válaszolni, mert kell, hogy kiadóként objektíven nézd. Amikor én csináltam az első 6 évben, akkor az volt, hogy szerettem volna objektíven nézni a dolgokat, viszont én nagyon-nagyon elfogult vagyok azokkal a címekkel szemben, amiket kiadok. Iszonyatosan kell, hogy szeressem. Az összes címet nagyon-nagyon imádom, ami valaha megfordult a kezeim alatt, és amihez valaha közöm volt. Mindegyikben maximálisan hiszek, és mindegyiket maximálisan szeretem. Viszont most, amikor ketten vagyunk, akkor viszont már kell egy kis objektivitás, mert nem biztos, hogy elég lesz az, hogy hozza vissza nullára a dolgot, vagy nem biztos, hogy elég lesz az, hogyha valami nem tudom, egy minimális közönséget el fog tudni érni az adott cím. Hanem mi azt szeretnénk, hogy fel tudjunk építeni belőle egy olyan kiadót, ami önellátó tud lenni, ahol a címek kitermelik a következő kötetnek az árát, vagy akár más címeket is képesek eltartani, ahol megvan az a balansz, ami nálam soha korábban nem volt meg, hiszen amikor csak a visszajövőben volt, akkor neki igazából csak saját magát kellett eltartania, és ezt nagyon ügyesen csinálta. Amikor bejött a Buffy és bukott, akkor viszont majdnem magával rántott mindent is. Az egyetemre mentem, megint csak egyedül jött a terepre, és igazából ő nagyon-nagyon szenvedett azt illetőleg, hogy hogyan fogja tudni fenntartani magát, és nem tudna eltartani egy másik címet. Éppen ezért addig az egyetemre mentem, mert nem fogom tudni folytatni, amíg nem érkezik mellé egy olyan cím, ami szerintem képes lehet arra, hogy együtt fent tudják tartani a kiadónak a törekvéseit, hiszen nagyon fontos az üzenetünk, nagyon fontos a küldetés, amin mi részt veszünk, nagyon fontosak azok a történetek, amiket mi szeretnénk kiadni. Éppen ezért nagyon-nagyon alaposan mérlegelünk mindent, és próbálok minden egyes apró érzelmi lüktetést kizárni magamból arra vonatkozóan, hogy milyen címekre szerződök le, vagy milyen címek iránt érdeklődöm, mert az, hogyha én nagyon-nagyon lelkes tudok lenni egy cím iránt, az még nem biztos, hogy elég. Az nem biztos, hogy elég ahhoz, hogy a magyar közönség is felkeltse az érdeklődését. Nem biztos, hogy elég ahhoz, hogy a hazai közönség ugyanúgy tudjon rezonálni az adott címmel, mint ahogy én teszem. Nem biztos, hogy ennyi elég. Viszont szerintem a 2025-ös listánkat mi úgy tudtuk összeállítani, hogy abba mindenki megtalálja, de tényleg mindenki, az egészen kicsiktől a nagyobbakig azokat a történeteket, amikre ő vágyik. És ez a fajta diverzitás, amit jelenleg a Panelkalandornál, az Ukko Stúdiónál megtalálható, ez az a diverzitás, amit én mindig is szerettem volna. Szerintem 2025, ha másról nem is tesz tanúbizonyságot, akkor arra mindenféleképpen igen, hogy én ezt komolyan akarom csinálni, én ezt halálosan komolyan veszem, és igenis belőlem az időt és az energiát abba, hogy a lehető legjobb minőségű kiadványok és a legjobb minőségű történetek jelenhessenek meg a magyar piacon. És nem azért, hogy engem saját magamat szórakoztassam, hanem azért, hogy neked valamilyen értéket tudjunk teremteni. Mert számomra a történeteknek a kiadásában, a történet olvasásban mindig is ez a legfontosabb, hogy mi az az érzés, amivel én fölkerek egy sztoritól. Mik azok a történetek, amiket tudok rezonálni, mik azok, amiket tudok azonosulni. Tök mindegy, hogy fiú vagy női a főszereplője, tök mindegy, hogy milyen nemű a karakter, vagy milyen bőrszínnel rendelkezik az adott karakter, vagy éppen milyen problémákkal kell megküzdenie. Ha tudom kedvelni az adott karaktert, és tudok azonosulni a problémájával, és meg tudom érteni, az nekem már untig elég. Fontos az, hogy azoknak a történeteknek, amiket mi akár Panelkalandornál, akár az Ukko Stúdiónál kiadunk, legyen mély mondani valója. Legyen egy üzenete, ami után az olvasó több lesz, mint ami előtt leült volna elé. És nekünk 2025-ben teljesen egyértelműen ez a célunk, és nagyon bízom benne, hogy az idei tavaszi line-upunk az pontosan ezt az útvonalat fogja tükrözni. Ebbe szerintem egyetlen egy cím van még, ami lóg a levegőben, hogy hivatalossá tegyük. Az Eki Giants érkezni fog márciusban, valószínűleg március végére fogjuk megnevezni a premier dátumot. Érkezik a Berserker, és érkezik a Berserkernek a harmadik kötete is, úgyhogy igazából az első fél évünk azt szerintem jó. És még lesz egy cím reményeink szerint, ami szintén tavasszal fog tudni megjelenni, és én nagyon-nagyon izgatott vagyok arra vonatkozóan, hogy mit gondoltak róla, mert annak a történetnek is olyan az üzenete, ami nagyon fontos. Egy Origins történet lesz, egy olyan, ami inkább a kisebbeknek fog szólni, tehát a fiatalabbaknak, viszont egy olyan törekvésünket fogja majd tükrözni, ami számomra és szerintem nagyon fontos. Úgyhogy ha elnyerte a tetszésedet a kiadónak a kínálat, akkor gyere és beszélgessünk arról, te milyen képregényeket olvasnál szívesen magyarul lent a kommentekben, vagy írj egy e-mailt a panelkalandor@gmail.com címre, esetleg iratkozz fel a hírlevelünkre, ha még nem tetted meg, ugyanis ott hétente megkapod a legfrissebb és legizgalmasabb információkat arról, hogy miket szeretek, hol tartanak a különböző kiadványaink, és hogy milyen projekteken dolgozunk, vagy mik vannak éppen előkészítésben.
beszélgetés alatt. És még rengeteg egyéb dologról is beszélgethetünk, amiről csak szeretnél. Úgyhogy csatlakozz hozzánk, iratkozz fel a csatornára, még nem tetted meg, és hozd meg ismerőseiddel, hogy minél többekhez eljusson a Panelkalandor és az Ukko Stúdió híre. Találkozunk legközelebb, addig pedig képregényekben rendkívül gazdag hetet kívánok!